Olyan éjfélre elég beérni a diszkóba. 9-vel elkezdünk készülődni, szerintem 3 óra elég rá. Majd reggel meg van 5 óra valamikor busz haza. Helyközi azt hiszem akkor van elsőnek. Úgyis csak hétre megyek bemelózni. Áthívtak kerti partira. Este azt mondták, hogy olyan 8-9 fele kezd, úgyhogy szerintem olyan 9-re oda megyünk olyan hajnal 2-ig. Még azért előtte hajat mosó kell, készülök kell azért egy 1,5 óra. De másnap dolgozok, úgyhogy kell feküdni időben olyan 2 fele. Áthívtak magukhoz, azt mondták, lesz egy kis főzőcskézés, olyan 6 órától lehet menni. Hát figyelj, én szerintem 11 éjfélig maradunk maximum, mert különben kuka lesz a vasárnapom, és hétfőn dolgozni kell menni. Hát előtte alszok egyet, felkelek 3-4-6-kor is indulhatunk. Ki készülődik, összefogom a hajam, gyerünk!